Jaj, szép! Majdnem már. Adjad ez. Na. Figyelj! Te mit fényképezgetsz itt? Ki kérdezi? Ha én? Ez ki? Bármelyik. És utána szerintem rád fog ugrani. Tuti. Sanyi! Érted, mit kínál neked, Gamer? Tudta! Rád ugrik, fiatal. Figyelj, 22, de tényleg, Max. És gyönyörű, és érett. Egyetemista, mai lány. Megy a tó! Megy a tó! És figyelj, tudod, mi nem mindegy? Csupasz. Szerintem borotvája. Serdő, sebező, csupasz domb. Az ilyenhez nekem orrom van. Na és mit kell neked tenned? Na mi? Semmi. Beszélsz magadról. Szevasz, Ingikém! A terveidről, a tigrisről, ilyen szociológiai dolgok ezek. Na. Ő meg boldog lesz a riportjával, hogy mi a fasza, mert ilyet, mint ez, ilyen szaros, koszos helyet még úgyse látod. De ez neked nem a szégyened. Ez neked a lázadásod. Erről beszélj. Na nehogy beleszóljak már. Adj egy kávét a pörgéshez. Atomai napom van, de máma már nem hasadok tovább. Na jó, hát ha nem nevetsz, Alikám, nem nevetsz, én is elunom magam néha, de én túllendülök a holdponton, tudod, ehhez kéne az a kávé. Na most visszatérve, ezeknek teljesen mediterrán nyaralójuk van, teljességgel mediterrán, és én már látom magam a Bécsen, valahol a messzi vizeken fenn éjszakon, ott heverek a Bécsen, ennek a csupaszívó lánykának a csupaszívó mamájával, ha értesz, mert te értesz. Barátom, egyszerre lekukizni barátunk kedvesét és annak kedves édesanyját, és lám a barátság megmaradt. Easy Rider, öcsém! Easy Rider! Easy Rider, öcsém! Ne azt a szarmotort nézd! Én már beígértelek ennek az édes szociopatának. Ide jön a kislány, beszélgettek, elmegy, én meg bejövök a mamának, na? Segítsél már egy kicsit, Lali. Időd van bőven. Hát ki jön ide? Senki. Világos beszéd. Egyenes beszéd, és én értek belőle. Ezt te tervezted? És miért nem, Lalikám? Istenem! Itt vagyunk. Szóval? Ez mi? Ez mi ajándék. Én beszalok rajtad, Gabán. Ne. Ez perverzió lenne. Ez nem fér fel a barátságunkba. Nem. Miért csinálod ezt? Nem ezt dumáltuk meg! Te, Zita Bordó? Nem áll Lali, Zsuzsa. Figyelj. Zsuzsa, bocs. Figyelj. Figyelj meg, gyerekek! Gazdagok, puccosan. Az anyjának akkora mellei vannak, megbalondulsz és fölfele igyekeznek, mint Gagarin. Két Gagarin nagyon áll a melle, ha érted. Kettő van, Kettő Pontos pont. Ide figyelj, Gabán. Én nekem van egy álmom. Igen. Na? Mondhatom? Igen. No. Tél van. Mondj csak előbb egy kávét, jó? De most cukor nélkül. Nem. Tél van. Tavasz, már nem is tudom. Minden esetre te. Hova? Közelítesz a tigris felé. Figyeljenek, gyerekek! Rábad alatt porlik a hó a téli változatban. Persze, gyönyörűek a fények, és apám, láss csodát, neked nincs nyelved. Nincs? Nem tudsz beszélni.
Te most ki akarsz lyukadni valamire, de én ezt nem. Akkor meg kéne bántódnom. Csoki, kurva éve. Normális vagy! Nyugavér, Csikánó! Nem kell izgulni. Félkézzel felemelem ezt a szart. Aha. Sört valaki? Köszönöm szépen, nem Na gyerekek! Milyen a mocim? Ez nem dől többet el, öcsém. Bitte danke. Normális vagy. Ahány nyelv, annyi ember. Azt hiszitek, hogy én nem olvasok, he? Azt a büdös kurva faszba. Hát látod, így dőlnek el a dolgok. Gyerekek! Gyerekek, ne legyetek már ennyire közönösek! Pörög a kiskereskedelem Magyarországon és az Unióban is hasonlóan jó adatokat tesznek közzé. Borbély Péter interjúja következik. A kiskereskedelmi forgalom idén az első 8 hónapban 4,9%-kal, augusztusban valamivel több mint 5%-kal haladta meg az egy évvel korábbi szintet, ezt közölte a Központi Statisztikai Hivatal. Azt tudjuk, hogy szerte Európában, talán Németország és Luxemburg kivételével hasonló jó növekedési adatokról számolnak be a statisztikai hivatalok. Mi van, gyere? Minek Ki vagy? köszönhető ez a növekedő növekedés? Erről kérdezem Süveges Évát, a KSH szolgáltatás statisztikai főosztályának munkatársát. A becslés szerint állat! az illénk belföldi kereslet és a kedvező turisztikai mutatók a hazánkba látogatók számának növekedése következtében kedvezően alakult a kiskereskedelmi forgalom. Az Európai Unióhoz való viszonyításunknál azért meg kell azt említeni, hogy a 25 Tiszteletem, Oszi bátyám! Luvogyka, enyém vagy, Luvogyka? Ó, enyém vagy. De szép az élet. Nem vagy enyém. Nem is semmi. Krokodil! Mit csinálsz? Kis vas. Álljál már meg! Mi ez? Azt kérdeztem, mi ez? Semmi. Semmi! De hogy került oda? Hogy került oda? Nem került oda. Rám köpte a kurva élet. Gyere csak ide, fiam. Gyere. Az, hogy krokodil. Gyere. Aj, apa, ne csináld már a fesztivált. Fogd meg, légy szíves. Fogd meg, légy szíves. Igen. Jó, gyere. Itt van. Mikor írt ezt neked? Mi? Micsodát? Ezt? Én kaptam ezt? Én nem Nézz kaptam. hülyének. Jó. Nézzetek hülyének. Na jó. Befelé. Hát én most nyitok, azt Igen? látjál, miért? Akkor bezársz. Esetleg egy... Mi? Na gyerünk, befelé! Befelé? Azt mondtam, hogy befelé. Azt mondtam, hogy... Aj, apa! Nem látod, hogy milyen ciki? Földre! Ne csináld, Oszi! 1, 2, 3... Földre! Mindenki lefekszik! Ne csináld már, Oszi bácsi! Kus! Gyerünk már! Beragadt ez a szar! Gyorsabban! Jó van már! Befelé! Megvan! Fegyvert eldobni! Fekszik! Mindenki lefekszik! Fekszik? Na bassza meg! Azt, hogy tegnap... Befelé! Ne feküdjetek! Ne! Befelé! Ne, szíve! Gyerünk! Gyerünk Ilyen befelé! hülye nem lesz, mit csináltál? Mi? Eldobtam. De nem neked mondtam. Hát kinek? Mindegy, most látom, de te is. Jó. Nincs baj, nyugi, Sanyi, nyugi. Fiatalság, bolondság. Oszi bátyám, én nem. Hallgass, Lani. Mibe hoztál te engem, mi? Megizélted a feleségemet? Mit csináljak én veled most? Mi? Megyek gombászni. Családdal. Madár leszorja, szélvédőt törölnék. De az a szar nem csak töröl, fúj is. Erre leköp a kocsim.
beköpi a feleségem. Hát a szellőzőből jött ki. Igen. Mi? Mi? Hát a levél. Picsába van, hát itt volt. Krokodil. Hát a kabrióm köpött be titeket. Most már nekem is az van, bassza. Tűnj el innen! Ez megveszett. Istenem, Máriám, ez megveszett. Megcsaltál! Egy krokodillal. Jolika, mi történt? Semmi. Veszélyes. Kicsi kandúr, rád fonódva, te őrült, te nyaligátor. Ez az! Nem krokodil! Nyaligátor! Anyám! Jaj, Lali, szereted. Jolit? Nem. Tessék, a kurva életben, én vettem el. Na már, kalimpál. Miért itt? Ez a nő eszi az életemet, mint a rozsda. Ennek mindig kell valami. Amivel integet, csak az 10 000. Most mi az? Egy szar, egy semmi. Én meg járok ezzel a trabanttal. Télen is. Ennek semmi se jó az, ami van. Kis ház, kis kert, kis tisztesség. Magamra főzök, Lalika. Oszi bátyám, én igazából Bettivel... Á, az is rozsda. Tiszta anyja. Ez a két mara. Az a lakli is. Állítólag azzal is volt valami. Micsoda? Bajusz? Nem áll. Tényleg? Mindenki azt mondja, hogy járt hozzánk. Akkor olyan lenne. Egyszer körül volt valami rajzolva az ágyon. Hát az olyan rendőr dolog, nem? Hát a hullát szokták, Oszi bátyám. Hulla? Hát az nem volt. Te, Lali, nekem te most kapóra jöttél. Lekaparom a rozsdát, érted? Nekem most van valami a kezemben. Megöllek, kurva peci! Mit csináltál a feleségemmel? Tiszteletem a szerveknek! Már valamit, Lali, kiabálj! Nem áll, Oszi bátyám, most mit kiabálj? Ja, anyát picsája. Zárva? Csókolom, Jolika. Lali? Na. Sanyi. Szávusz, főnök! Mit csinálsz itt? Itt a Sanyi. Szávusz, Oszi bácsi! Szávusz. Na. Jó, hogy jössz. Oszi túlszulejtette a Lali. Itt vagyok benn! Puskával. Kilőjem a kezéből? Mivel? Ja, semmivel. Nyugalom, Jolika, megyek, nyugi. Jössz, Bajusz? Persze. Kimennék már, Oszi bátyám. Ordíts, vagy lövök! Mi az már megint? Bocsánat, én voltam. Ja? Nyugalom, Jolika. Olaj kifáradt rendesen, Lalikám. Marája, hát a fegyver nem játék. Rendben vagy, Rezső? Szikán, gyere már ki, mert áthívjuk az erősítést. Ha kijönnek, mind a ketten meghalunk. Te meg én, vagy a Lali meg te? A krokodil meg én. Itt vagyok, Lalikám. Segítsek? Mennyire vagy túsz? Sörhöz odaférsz? Ennyi már innen idióta. Gracias, muchachos. Oszi bátyám, én azt mondom... Nem is jó. Na de a túsz csak ihat egy hubit. Hát, ihat. Bocsásson meg. No de a túlszeretőnek se tilos, igaz? Megkínálnám. Én szabom a feltételeket, nem? Úgy is van. Mi az, hogy latin lever? Nem tudom, Oszi bátyám, hát nem én írtam. Te, Joli! Mi az, hogy latin lever? Lover, nem?
Hát baszógép. Közcsoki, sokat segítettél. Prego. Követeléseim vannak. Anyagi? Nem. Ha nem? Kérhetnék egy sört, Oszi bátyám? Most közel vagy hozzá. Most is a sör kéne, barom. Hát inkább kimentené, nem? Tárgyalhatná, bazd meg. Tárgyalhatna, nem? Oké. Hol a sör, Oszi? Azt akarom, hogy bajusz vetkőzzön gatyára, és menjen be a tóba. Nem. Ha nem teljesítitek a követeléseimet, fél óránként kivégzek egy túszt. Akkor délre már otthon van, Oszi bátyám. Jaj, hagyd már abba, Oszi! Jolika! De figyelj, most magunk között szólva, egész őszintén. Végül is nyomozatilag. Szóval akkor mi történt? Lefeküdtem a Lalival. Na, ez történt. De már mikor? Vele is! Hallod? Kezit csókolom. Te, Lali, mit csinálsz te a nőkkel? Mikor? Hát amikor alligátor. Egy hubit? Nem, már nem. Hát, utolsó kívánságom. Na jó, hát akkor igen. Na. Na? Csokinak már adok egy sört. Könyörög. Na, Csokikám! Nyomjál be egyet. Önérzet is van a világon. Előbb nem adtál, most sem megyek. Ide hozd már, Rezső. Hát persze. Hát... orálisan. Oválisan. Hát, amikor... Hát, mint amikor a palacsintából a lekvárt... Oszi bátyámék nem szokták. Milyen palacsinta? Ugye itt van palacsinta, az ember azt mondja, hogy hopp, én most elkészítem a lekvárt. Ja. Ja. Na még egy hubit, Oszi bátya. Hát jó. Róka! Szevasz, Róka bácsi! Gyere csak! Róka, figyelj! Képzeld! Rók, gyere már! Képzeld, a Lalit befújta a Trabi, az Oszi meg a Lali. Szevasz! Figyelj már, Róka! Mi van? A Lalit a Trabi, de az Oszi meg befújta a... Nagy képernyős? Mi? Nekem is van. Kurva jó tévé. Eladó. No name, kelet name. NDK-ba hozták, régen. Akkor még zsírúj volt. Egy kerek izé nem kell hozzá neked? Te Lalikám! Maradhatna még pár napot az a csacsi. Meghalok, már nem nyalok. Itt vagyok. Dumcsisztok? Na, tudja a francba, Róka. Hagyjad, Róka! Lalinál ma nincsen barátság. Mi, Jolika? Lalikám, hoznék én a napokban egy körhintát. Gondoltál rá? Ez nagyszerű. Tudtam, hogy egyfelé jár az agyunk. Ezeken a kis tanyákon kincsek vannak. Tudjátok, hogy miket gyűjtöttek be ezek? Ravasz parasztok.
Na de ha az ember megtalálja ugye hozzájuk a kulcsot, hát ott csodák vannak. A múltkor például találtam egy tankot. Tisztára kész német tank volt. A hátulját levágták valami kurva nagy lánggal, aztán szereltek hozzá egy szecskavágót. Akarod, be is röffentheted? Itt már nekem is végig szaladt a szemem, Jolika. Na most, összefoglalva. Nekik van a palacsinta, azt nekünk van a fagyi, azt ők. A kurva életbe, Lalikám. Nem hiszem el. Pedig igaz. Na, Lali. Ennyi. Hála a jó Istennek, Ozi bátyám. Jó. Semmi baj. Semmi baj nincsen. Hopp. Hála Istennek! Személyi sérülés nem történt? Oszi berugott. Lalikám, Csacsit megbeszéltük. Lali, hozom a kocsit! Igen. Ijedtek haza. Én ebbe a Trabantba egy hétig soha bennem ülök. Joli, ezen túl azt csinálod, amit én mondok, érted? Hát én is tudok. Hát én is tudok olyan. Hát ne viccelj már. Hát nem gondolom. Jó, lábát föl. Jolika, jöjjön. Gyerünk majd fel is. Te személy. Most mi van? Miért? Terhes vagyok, és föl se hívsz? Terhes vagy. Nem, de hogyha az lennék, akkor fölhívnál? Hát tőle nem is lesz terhes, Betike. De ha az lennék, akkor fölhívnál? Na de hát nem vagy az. Piti. Gyerek, itt maradt a gyerek! Betike! Más örül majd, ha elvesz, tudod? Hát, ha más veszel, annak én is örülök majd, Betike. Hová? Apádra! Ne haragudj, a szemüveget levennéd? A felvételnél az a szemüveg. Persze. Nem. Férfi. Azt hittem, ez látszik. Meg kell kérdezni. Lajosból nem vagy gyanús? Jó. Akkor a második kérdés. Várjál. Nem zavarja ez a taszító millió? Mi? Millió. Milyen millió? Nem zavar. Jó, akkor a következő kérdés. Most úgy él, hogyan azt elköldötted 10 évvel ezelőtt? Te mondd már ezt még egyszer. Most úgy él, hogyan azt elköldötted 10 Úgy évvel élek, hogy elképzeltem 10 évvel ezelőtt. Hú, bazd meg. Bocs. Majd ezt. Hát. De én soha nem akartam úgy semmit, szóval. Jó kérdés. Valahogy úgy mindig csak voltam, gondoltam lesz valahogy. Tudja? És hát aztán lett is. Hát mondjuk 5 évvel ezelőtt próbálkoztam ott a kanyarban, odébb álltam tigrissel, de kitört a kerekkel aztán. Sanyi mondjuk itt volt 10 évvel ezelőtt is. Sanyi? Meg itt lesz 10 év múlva is. Igen. Ő itt a király Sanyi. Te nem akarsz inkább vele beszélgetni? Nem köszi, testvérek vagytok? Nem, barát. Barát. Igen. De járnak ide mások is. Csoki, meg a Gabán többek között. Nem érdekes. Falusi sutyók, tudod? Az egyik meleg, a másik meg impotens. Bizony. Gabánt ismered, ugye? Te. Na, hát ő a meleg. Ja nem. Várjál, Csoki az impot... Hát nem tudom, lehet, hogy fordítva. Mindegy, de igen, megvan. Gabán impotens, nagyon impotens. Csinyán. Tényleg? Igen, de ez Gabán nála impotens. nem szervi dolog, lelki. Tudod? Perverz. Volt. Hát amíg felállt neki.
Hát most már nem áll föl, szegénynek. Nem, megharapta a tengeri malaca ott. Fú, durván. Hol? Rá, Hol? keményen, rá, farkára, már nem normális most röhögjél! Most röhögjetek, ne rohanj már el! Meg se kérdeztem, csupasz-e? Jó, vidd utána, vidd utána, vidd utána. Aliszka, üdvözlöm édesanyát, majd. Csupasz, tényleg? Azt mondta, csupasz. Mi van? Kit küldtél ide? Azt mondd meg, kit küldtél ide? Ez a becsületedben ment Lazi. Két rekesz kör lett. Tényleg? Figyelj! Csupasz a nuni! Figyelj! Csupasz! Csupasz! De ne piszkáld! Ez tiszta fekete. No, mi van? Ennyire lebarnul? A sapka, te hülye, te. Járon. Jó, ne piszkáljad már. Maradjál már! Egyik hülye, mint a másik. Így. Na most meg, várj! Ez az Számozok, másik nem Szétégette a kis cseh előtt. Amelyik rám akar tudni, ugye? Nem mondd már, hogy nincs más csajod. Betty telefonált múltkor, nem tudom, van egy olyan érzésem, hogy szerintem lehet, hogy terhes. Nagyon vagy, nyugodjál meg, nálam is próbálkozott, nem terhes. Ne bazd meg. Te a király? Te a király? Én vagyok a király! Így van, Sanyika, te vagy a király. Sunyokat tegyed Fülök, Vali, Sanyi, figyelj! Gyere. Csokkancs! Milyen volt a legszebb a legutolsó nődnek? Hát a bajsz. De aztán szakítottatok rá. Elvitte a cirkusz! kurva jól állt neki. Hú de röhög! Bazd meg, kinek van itt rendes nője, mi? Nekem, apám, nekem! Nem, amíg újból van róka. Üt. Cingi? Cingi, te? Igen? Ki ül majd a tandemen? A tuba? Persze, a tuba. Meg a? Puna! Zsuzsa! Nem Saci? Zsike. Klára. Zsuzsa. Szanata. Tanítónő. Süket némákat tanít. Jó, de jó! Hát nagyon jó. Ő is az. Fú, de Suká, nem hall semmi. Ja, ez akkor azért bírja a zubát. Te nagyon szerencsés vagy, Csikáló. Ez nem ugat majd vissza. Szivattok, mi? Dehogy is. Én tényleg szeretem. Persze. Megtaláltam. Este eldugta, reggel megtalál. Majd jövök a listán. Szevasztok. Fáradt vagyok. Van alkoholmentes söröd, Lavi? Van. Akkor dobd ki a picsába, rendes sört kérek. Jaj, Lalik. Minek örülsz, Lavi? Az élet szép. Tényleg? Áfaszt. Megint itt vagy, hogy rohadnál le. Bassza ki! Jó lesz, csak vigyázzok a számra. Ó, hogy rohadjál meg, csak rohadjátok! Bassz meg. Szia! Szia! Szomjas vagyok. Szevasz. Bravo! De szép néni! Valódod neki? Édes vagy, nem hívnál vissza? Nyugi, Sanyi, a hölgy gyönyörű, de hát attól még nem veszíthetjük el a tartásunkat. Az úr egyébként Sanyi és nem kutya. Sanyi úr! Nem félek a kutyáktól. Egyszer megtámadott egy őrzővédő. Tényleg? És állat vagy ember? Vicces vagy. Cola Light lesz. Már van is? Na végre! Sanyika! Hol a nyitó? Nem látom! Na, én se. Jó, francba. 2 perced van rá. 2? Vagy 1? Igen? Konyakot is légy szíves. Figyelj, mindjárt nyitom. Csak nem találom a nyitót hozzá. Na, figyelj ide, hát ez nem az a klasszikus konyakos, de azért talán megfelel a
Oda vinnéd? Hova? A neki lesz. Te is segítsél már neki, ne álljál, nézzél. Hé! Telefonon rendelte 6 méterről, ne bazd már. És nem mindegy neked? Hát de, végül is igen. Sanyika, vidd oda a szimpatikus úrnak. Viszem már, viszem! Kapok inni? Bocs, persze. Voilà! Sokat gyakorolt? Te hoztad ki belőle. Mi? Opa! Ó! Bazd meg! Várjál! Sanyika! Te tőlem! Hülye vagy? Sanyika! Sanyika, gyere vissza! Gyere szépen vissza! Azon, hülye vagyok! Mennyi lesz? A kóla az ingyen van, a konyak az meg 50 000. Itt van 50 000. Nyilván szar konyakodér, amit meg sem ittam. Itt van még kb. Egy misi. Ezért a szarért. Miért? Ezért a szarért. Számold le szépen a zsét, aztán húzzuk ide mindennyian. Te is menjél kicsigét. Hello! Hello! Te, aztán ki a franc hogy ekkora király vagy? Látod, milyen nagy marha vagy te. Ezt mondom neked, hogy számold le, te meg bekérdezel. A tisztítószámlát majd átküldöm. Sáúj! Bazd meg. Sáúj! Hogy rohadnál le. Úgy látszik, titkadok. Szemét, mocskos, ittas vezetők. De nem bírom őket. Számasz, Lalike. Tiszteletem az urak. Lali, kis hubit nem adná. Szolgálatban, bajusz. Miért? Segít üldözni a bűnt. Alkoholteszter, Lalikám. Na, megállítunk valakit, érted? Okoskodik, érted? Megfújhatjuk. Van valami? Hibáztat, hogy rossz a szonda? Na, akkor én előveszek egy kontrollszondát. Megfújom. Ha az övének olyan színe van, mint az enyémnek, már veszem is el a jogsiját. Törvény elől nem lehet elbújni? Nem lehet. Még egyet lehet. Lehet. Mondjuk egy mentség van. Az asszony miatt is. Jó, az kemény. Miért nem? Nehogy már az asszony ugasson be. Faszom.
Nem inni kell. Nehogy már az asszony szívasson valakit. A kurva élet. Szevasz, Teca. De figyeljél már. Mit szívaszt engem azzal, hogy szarul nyírtam le a füvet? Miért te se tudod a hídta körül? Te! Lalikám, nincs tévé? De van, nem? Tudod, mert a haveromnak van egy ilyen szar, ez a kerek szar, ez a mondd már a... Esernyő. Nem, ami jön a tévé, ez a tányéros. Parabola. Bassza meg, ez nem jut eszembe a neve. Szóval ő tud ilyet. Illetve hát, hogy én tudok, mert a testület végül is nem halmoz el, a nyeremény már rég elment, a gyerek meg nő kifele mindent, úgyhogy egy kis kiegészítés. És tudsz ilyet hozni? Persze, baráti áron tudok hozni. Van rajta, meg jön minden. Animal Planet, sok pici állat, ne? Hát mondjuk állat itt is van elég. Van, más is van, Dubai 2, csadoros nők, ne? Attól nem áll fel. Van pornó. Hát, mondjuk attól feláll. Na, action. Jó, akkor várj. Szia, Mari. Nézd, Lalikám. Tudod, hogy mennyire szeretlek, de nekünk már akkor se volt jövőnk, amikor azt hittük, hogy van. De gyakorlatilag soha. A Tibi. Szevasz. Tibi vagyok, Burján. Szevasz. Bocs, Lajos, kapszik. Bocs, hogy így. Ott problém. Sanyika, kapcsold már ki! Ez a te világod. Legyél nagyon boldog, azt kívánom. Nem nézhetem! Sanyival. Ne jössz félre. Már késő. Én sokáig tartottam. Te ki vagy? Tibi vagyok. Tartottalak gyakorlatilag, de... Látod már buncsikat? Még nem láttam. Szávú! Az anyád két ajtósát kihozatom ide, meg a fürtes fotást, amiben szerettél volna öreg feje. Amikor még voltak terveid. Itt a szemét. És Jó, ez muszáj volt? Nem kell félreérteni, nem kell félreérteni. Tudod, te azt nagyon jó. Nem tudom, mondd meg. Tudod, mit mondjak, nem tudom. Jó, akkor el is mehetek, jó? Elmegyek, figyelj, ez a legegyszerűbb. Jó? Tibi. Ne, utálom, hogyha Tibinek Tibi, de Tibi! Hol fogok lakni? Miért? Eddig hol laktál? Tibi! Hagyjad békén! Nem hagylak békén! Szávus, Tibi! Szávus! Szávustok! Uda szép autód van, Tibi! Ne Tibi! Bazd meg! Lali. Azt képzeld el, mi történt, Lalikám. Na mi? Tudok csinálni szalmából egeret. Ez de hülye. De tényleg. Szalmából egeret? Ja. Tegnaptól tudok. Volt a kezembe szalma, meg madzag. Tekergettem, és egyszer csak ott lett. Tiszta egér. Te most hülyülsz, ugye? Egér. Miért? Én nem lehetek zseni? Te mi ebben a zseniális? Hülye vagy. Egeret. Szalmából. Várj csak, lehet, hogy mi mind megőrültünk, és azért nem értünk. Szóval te csináltál szalmából egeret, és örülsz neki, sőt azt hiszed, hogy zseniális vagy. Igen. Aha. De egyébként
Tudod, miből készül az egér? Na? Egérből, bazd meg. Mi a fasznak csinálni cérnából? Szalmából. Dísztárgy, értitek? Engem érdekel, mennyi? A szalma egér. Na az... Ilyen faksúly dolog. Csoki, faksúly olyan nincs, csak fengsúly. Jó, most mi van? Eddig azért basztattatok, mert nem jut eszembe semmi, csak az, hogy igyak. Hát most eszembe jutott. A szalma egér. Miért, bazd meg, most miért jó, hogy nem a kifli jutott eszembe? Mi akkor, bazd meg, zseni lennék, mert enni adok, mi? Eszedbe jutott a kifli? Csókoljátok meg. Tudod, mi fog nektek még egyszer eszembe jutni? Lófasz jön itt Csikánó, nem csillad. De, bemondta rádió. Különben nem csillag, hanem meteorraj. Tudod? Ahogy beérkezik a föld légkörébe, felforrósodik. Jó van, hagyjad, leszarom. Én alszom egyet, Csikánó. Figyelj! Aha. Tényleg ott van. Oda néz. Te ez erre jön. Nem tudom. Lali? Szép. Gyors. Nagy. A véletlenek. Hát most gondoljátok el, hány százalék esélye volt annak, hogy a világegyetem egy kis darabkája pont akkor csapja agyon Kavicsot, amikor az hazafelé leszáll a bicikliéről, hogy könnyítsen magán, mert meghajtott a szemesbab. És ott gugol. És egyszer csak fentről egy meteor. Bum! Na, hány százalék esélye volt ennek? Kavicsnál 50. Vagy eltalálja, vagy nem. Én ezt nem bírom. Orvos is megmondta, hogy én ezt nem bírom. Maradjál már, bajusz. 5 nap, azt megyünk vissza járőrbe. Hát végül is csak egy 5-ös fogadtál, nem? Na, napi ezzel a bünti. Én 5 napig se bírom. Az egy hét. Mondom neki, mi a baj? Hát megkapta a pénzt, nem? Erre beszól nekem, hogy azon az 5000-esen nem jó a kép. Mondom, hogy nem jó? Én raktam oda. Mert hogy azon az 5000-esen ki ez az idegen? Ki volt rajta? Hát Cingár. Lépjünk le. Hülye vagy, bajusz? Megfenyítenek. Dehogy fenyítenek. Dehogy nem fenyítenek. Elhagyni a szolgálati helyet. Hát csak majdnem. Nem itt lennénk a közelbe. Persze. Hát csak pihenünk egy kicsit. Mondom a csákolnak, nem mindenki van azon a képen. Úgyis mongolokkal üzletel, azoknak azt se tudják, mi az a forint. Nekem meg volt egy csomó kamu 5000-esem, amint cingi van. És minek rohadjon ott az ágy alatt, nem? Márkát adott érte, öcsém. 260 000 hamis forintért ideadott nékem 80 márkát. Hülye vagy? Megyek németbe, elverem kurvákra. Azért nagyon bivajnőket kapsz. Igaz? Az biztos. Hogy vágyják most a makit? Jó, elég jó. Mit rögtök? Márka! Német, Deutschmark! Megszűnt, te hülye! Hát mikor megszűnt? Mi? Ezt a fasz, te nem nézel tévét? Nem. Megszűnt, bazd meg! Ne, bazd meg, mikor? Régen. Nagyon régen. Régen. Várjatok, van egy haver. Nincs tévéje. Na, 28. 1, 2, 3, top tip. Számúgy! Látszak! Faszom ki van, kétszer annyit jöttünk. Megszűnt? A barátom, nem tudtam. Na ez az! Ez nem az még, várjál, gyere vissza, nem jó, hát ez csak 9. He. Ez 11. Ha jó van, de nem 27, na gyerünk. Jó, várjatok. Picit nagyon nehéz. Szevasz! Te nem hiszed el? Újra bevezetik a márkát.
Kéne venni, nem? Nem. Szevasz. Jó, figyelj, várjuk már meg. Hát a bazd meg elhagyja a tubát, és nem veszi észre. Ne is mondd, én már most ki vagyok. Ha még egyszer belefúj, én megölök. Nyugi. Első fellépés. Most meghallgatjuk, és soha többé. Hát ezért eljönni egy temetésre, hát nem vagyunk normálisak. Hát jó nagy fasságot is. Izgulj, Szingi! Na, ő a mesterem Mi nekem. is? Tiszteletem, Gyula bátyám! Tiszteletem, fiatalság, bolondság! Te, nem kellene segíteni? Nem szabad, megsértődik. Nincs meg! Nincs meg! Nincs meg! Megvan! Köveski János. Sokaknak Fürtöske. Kavics. Mi van? Elkéstünk, Fürtöske. Ugye? Mert így ismerték, akik szerették, nincs többé. Mármint azok vannak, akik szerették, ő nincs. Feladatát mindig örömmel végezte, vagy valamennyi pénzért, kiegészítésül amellé, amit kapott a benzin. De ki ne botlott volna mi mindannyian. Bár az elhunyt nem tartozott egyik felekezethez sem, én mégis idézném, hogy ahogyan a testamentum tanítja, mikor érezte, hogy közel az utolsó óra, a nábonai rádé elméne a kufárhoz, elméne az kufárhoz, Hát bazd meg. Mi van? Semmi. Mondál néki, Ámornyala betalált. tedd mellé a marhát, a mirhát, Ámornyala. vissza a tömjént, és az ajándék CD-t. Hát ez hülye. Gyerekek, kegyelet! A búcsú... Már véges, anyika. A búcsú fájdalom. A fájdalom pedig, hol békesség, ott békesség. Hol nyugalom, ott nyugalom. Ott a család. Nem volt senki. És lépések a család nélküli teljes élet felé. Polgármesterként nekem is fontos voltál, mint minden kedves polgárunknak, ki elmegy közülünk innen el. Mi van? Engem nézett. Dehogy nézett Most, hogy engem elmentél, nézett. Nem is. itt Valahonnan kölködön ismered nem csak. Nem tudom, hogy honnan. Hiányzol majd. Hát akkor meg nagy már ne igyek be. Gyerekek, kegyelet. Hol van már? Hiányzol utcádból, Munkát új kegyelet. fogászat épült, és a portádról, mely immár belterület és ezáltal sokkal többet ér. És te is többet értél nekünk, drága Kavics, amíg éltél, de még csak félig festetted ki az óvodát. A költőt idézném. Repül a nehéz kő, Eddig tök jó temetés. ki tudja, hol áll meg. Így jó leszek. Anyám nézi a tévében. Ki tudja, hol áll meg. És kit hogyan talál el. Téged eltalált, Kavics. Isten áldjon. Szervusz, Kavics. Te, kő. Szegény Kavics, milyen lapos. Lehetne vele kacsázni. Kegyelet. Nem hiszem, nem meg én nem megyek el többet temetésre. Róka gáz. Hova rohansz? Minél lesz a cingitől? Hülye vagy, én látni akarok. Ez beszarás. Gyere már, Sanyika. Ilyen pofát nem látsz mindent. Jó sikerült ez, nem? Persze. Végülis az én vagyok. Persze. Nem lesz ebből baj? Ne. Vagy igen? Persze. A polgármester úr folytatja szomorú beszédét, ezért kérem a zenekart. Jól vagy?
Nyugi medve, megvédünk! Gyere, gyere! Kitől, te hülye? Hát mi akarjuk kiszedni? Ja, bocs, csak azt hittem, hogy ti löktétek bele. Hülye vagy, Csikánó? Mi van, ketten vagy? Gyere, megfejellek. Gyerekek, kegyelet. Na, húzzál, húzzál. Gyere! Engem húzzatok már ki a kurva életbe! Jó, csak azt hittem, hogy belöktek. Kicsoda? Mi? Jó van, csoki. Gyerekek, A polgármester úr nem folytatja szomorú beszédét. Jaj! Kurva életben! Tudod, hogy beleesett a telefonom a trombitádba. Ez egy tuba, nem? Nem érem meg. Gondolom. Legyen van, nem dobolok. Az apám is megmondta, hogy nem dobolok. Nem magadtól estél. Löktek. Mi van, köcsög? Most 10 lövéssel emlékezünk, ami drága elhol. Látod a telefon? Jézus már, szedjük már le róla. Tél a nap. Nem tudod felvenni? De hülye vagy, próbálj megmozgatni egy kicsit, és nem kéne zsírt önteni bele, attól csúszik. Jó, majd csak segíteni akartam neki! Elérjetek! Ki az? Letettem. No? Jó. Jó. Adtam, hogy megyed. Jó. Na, kérlecsluk. Na mi van, köhögjél már, te nem bírod. Köhögjél, hülye. Na jó. Jó nézel ki, pont mint aki beszart. Na, jó munkát, Bajusz. Na gyere. Jól nézel ki. Egész jól nézel ki. Visszakasi, jobban, mint te. Hát a sport, tudod. Ja, meg a tetsző. Mi van a tetszával? A tetszőt teszi, nem a sport. Igen! Hogy? Ja, kösz! Elegem van a rohadt életbe. Csak a dob. Se magánélet, se család. Hát kurva élet. Királynő! Tudok látom! Látom, Sanyika, de nem király. Majd szólok a királynőtől. Micsoda csaj? Ekkora kannák. Jó van, te bámult, legyen már benne tartás. Tartás? Hülye vagy? Ekkora kannák? Kurva kanos, Zoli! Meg akkor is feláll az anyjával húgolni. Hát egy barlangot már én is bebútorolnék. Voltál már csítőbe? Egyszerre. Nem összesen. Micsoda? Majdnem elharapták Csikánót. Kis csávónak majdnem eljött a világ végig. Na majd Cénginek. Neki összejön. A hülyének. Gyere, Sanyika, megyek! Buenos Aires, Chicano. Fú! Főnök! Ide nézd! Ajándék! Ó, de szép ajándék! Aha. Ajándék. Főnök? Sőt? Kösz. Húzzon már! Mindjárt nyitom neked! Mondod, főnök? Melyiket? Királynőset! Na. Hol volt, hol nem volt? Hol?
Sanyika, ezerszer mondtam, ez csak egy fordulat. Fordulat? Tehát hol volt, hol nem volt? Hol? Akarsz mesét, vagy nem akarsz mesét? A királynőság. A király felesége, a királynő, egyszer csak követet küldött az erdőben búsuló juhászhoz, hogy jönne már fel a palotájába, de tüstén. Annak is a legfényesebb szobájába, a gyémánt szobába, de tüstén. No, nem búsult sokáig a juhász, akit Sanyinak hívtak. Az én vagyok! Úgy van. Fölment hip-hop a király palotájába, és kipenderítette onnan a királyt, kipenderítette a királynő szobájából, és amúgy büdösen, koszosan befeküdt annak fényes, gyémánt, paplanos paplanjával. Penderítette? Úgy. Nagyon közel feküdt ő a királynéhoz, szorosan, igen szorosan. Oda gyömöszintette farkát is annak fényes tomporához. A búcsához? Úgy van. Jaj, ez aztán, kiabált a királyné, ez aztán fenséges. No, attól kezdve a régi király lett a juhász, és a Sanyi lett a király. Sanyi a király? A király Sanyi, és éltek boldogan 7 nap 7 éjjel. Még átszál? Nincs az az Isten. Hozok sört? Akkor van. Jövök! Állj a útján! Királynőság! Hát, a királynő hol volt, hol nem. Vége? Turbó változott. Elfáradtam, Sanyika. Sanyika, nyugi, jó. És akkor a királyné boldogan élt, aztán már nem élt egy darabig élt, de aztán nem. De szomorú. Na, így jó lesz. Szomorú. Önkormányzatunk a falunnapon versenyt hirdet, melynek nyertese egész éves szaunabérletet kap a Kisjutka Fitness Centerbe. Finországi testvérfalvunk Helgerbergen Seggen felségcipelő versenyével egy időben nálunk rendezett feleség. Versenyre várjuk a jelentkezőket. A mellett. A Kisjutka Fitness Centerbe finországi testvérfalvunk Helgerbergen Seggen felségcipelő versenyével egy időben nálunk rendezett feleség. Versenyre várjuk a jelentkezőket. Mellett. Pereld be őket, pereld be az egész bandát. Kurva ötlet. Maradjál már, Csoki! Igazán van, itt pereld be. Különben is te jogra jártál, nem? Igen, már hülyeséggel. Fél évet estén, bazd meg. Hát akkor pereld be este vala. Gyerünk, hombre! Marikám, szerintem tényleg meg kéne próbálni. Szerintem menj be az önkormányzathoz és tiltakozz. Anyád Cingi. Kinél? Mennyi lesz majd itt egy lakás? Kusoljál már. Ne add föl, Lali, tiltakozz! Lalikám, szerintem most rögtön oda kell menned. Megvan, bazd meg! Szike! Hombre, haverom! Elhívom neked. Nagyon kemény, spanom nekem. Ezeket szétzúzza. Ahol nem jó, bazd meg, ül.
Védett a csávót, de összekaptak. És? Csávó meghalt. Na jó. Most... Akkor megyek. Jó, az szét kell lőni a köcsök fajtájukat. Mik ezek itt? Én hoztam, Lalikám. Valami rendes ruha. Ne húzd az üzenet, jó lesz ez. Igen. Köszönöm. Mik ezek itt, Lalikám? Ezeket én hoztam! Csoki, ne lövöldözz már! Lövöldözzél! Ne szarozzál már! Jó, hát nem mehet el ilyen pacuhán. Hova már? Az előző hónapokhoz képest jelentősen megemelkedett. Jó napot kívánok! Fogok! Jó napot kívánok, én jó helyben. Bocsánatot kívánok. Elnézést, kezdj csak Ablak! Maradjál most, Anyika! Hogy vagy te itt? Maradjál. Tetszik tudni figyelni. Következő helyzet, van én nekem egy problémám. Van itt ez a terület, én vagyok, maradjál, Sanyi! Én vagyok valahol erre, vagyok én. Van a csávó és van a tábla. Eddig nagyjából tiszta, ugye? Oda jöttek. Oda akarnak jönni. Mondjuk én jogi útra szeretném terelni ezt a dolgot, és én olvastam a jogban, mondjuk jó régen, a római jogban. Pillanat, terminus technicus, elbirtoklási jog, hogyha van két római polgár, és az egyiknek... Róma. Na, Jus bifos. Ugye, a büfés joga a megmaradáshoz. Büfés joga a megmaradáshoz. Olyan ez, mint hogyha egy hajónak, ugye, két tulajdonosa van. Menjél már innen, Sanyika. Vagy maradj. Ő is tanúsíthatja, amit mond. Jó van, most menj, Sanyi. Tehát egy hajónak két tulajdonosa van. Az egyik római polgár, a másik az nem az. Az utóbbinak van Rómában háza, de a másiknak nincs. Most annak, amelyiknek nincs, annak van két fia. Az egyik szőke, a másik kicsit magasabb. Na most az amelyik szőke, az fekete. Van egy büféje, és egy köcsögünk gazdag. Arra a területre építeni akar valamit, akkor neki jár a büfés megmaradás joga. Erre van, tessék segíteni már? Tessék már segíteni. Erre van valami latin szó, csak nem jut az eszembe. Semmi baj. Személy 5600 illetők, tulajdonilag. Csókolom. Perelünk, Lalikám, perelünk! Mi van, Lalikám? Tetszett lépéseket? Minden nagyon... Aha. Picsába! Akkor már minden olyan jól ment, igaz, Sanyika? Jó ment? Szóval kicsi büfés. Irigyek. Miért ilyen irigyek, mi? Kik? Hát a nők. Mi ez a... Mi az egyetlen akarok lenni mánia, mi? Egyetlen. Mi az, hogy egyetlen? Miből van egy, mi?
Hát miből van egy? Belőlem egy van, jó. Belőlem is ebben már 2. Annyi van. Akkor van egy csomó. De egyik se kérdezi meg a másiktól, hogy mi volt rajtam tegnap. Tudod miért? Azért, mert rendbe tartom őket. Hát sokkal többet vagyok hűséges, mint nem érted? Illetve apukám, ennyi hűtlenség, ennyi hűs. A lófasz, ennyi hűség, ennyi hűtlenség. Olyan, arányérzék apukám, érted? Arányérzék. Konyakot. Ne adjál neki, mert nem bírja. Téged nem bírlak, adjál konyakot. Ne adj. Gyerekek, döntsétek már el akkor. Ne adjál neki. Állj már meg! Figyelj ide, én azért egy büfés vagyok, tudod? Na. Tehát annak adok konyakot, bazd meg. Mert ne haragudj, akinek akarok. Abszolút, bárki másnak adhatsz, de neki nem. Ki nem? Gyere ki, kicsit. Húzzál a francba, hol a konyak? Szerelmem vagy, Hol a szeretlek, konyak? parkot kapsz. Azt meg trippel. Jaj, ne alázzál már meg itt, hát most miért hiszed, hogy gyerek, küld már. Gitta, figyelj, menjünk ki. Mi van? Szari, csak azt mondta, hogy menj, de végül azért... Állj. Na, milyen? Ha? Nem. Milyen? Ne csináld, Jó ezt kicsináld, nézni? ne csináld, kicsináld. Jó nézni? De meg nehogy már jön beszél, jó? Nem jó, nekem nem jó. Jó, tudod, hogy engem nem lehet. Ne csináld, nem szabad. Tudod, hogy engem nem lehet, mi? Nem lehet, bazd meg! Felbosszantani, bazd meg! Nem csinálom, hanem csajod, bazd meg! Nem vagyok a csajod! Gyere ide! Büfében hülye vagy a csajod! Nem mondom a életbe! A kurva! Számú! Hülye vagy, tenj már! Te vagy a hülye! Mi van? A kurványádat, mit csinálsz? Mit csinálsz? Semmi, figyelj, mit csináltam, bazd meg! Kurva! Mit csinálsz? Gyere, gyerekek! Takarodj! Kurva! Ne vagyok! Ne csinálsz, kurva! Nem vagyok! Bazd meg, de jó, hogy beugrottatok! Halló? Halló? Vannak? Halló? Pillanat. Halló? Na, hát Halló? jövök már, hát ne Halló? telefonáljál már, bazd meg. Aha. Engem egyszer ennél a büfénél már megaláztak. Nem ismer meg? Nem. Pedig már találkoztunk. Igen? Nem rég. Meg rég. Bunikó! Figyelj ide. Nekem nagyon nehéz napom van. Picit mennél hátra? Mondjad, hogy mit akarsz, bazd meg. Hamburger van? Van. Majdnem elfelejtettem, vega vagyok. Bazd meg. Adjon egy kis tejet. Nincs. De van. Nincs. De van. Érték, tudod? Kávéban van, nem hülyében. El foglak jelenteni. Nem EU-s. Mi a faszt akarsz? Ne tegezz. De tegezlek. De nem. De én téged tegezlek, te. Tönkre foglak tenni. Te ahhoz hülye vagy. De megpróbálom. Nem ismersz meg? Nem adod fel, mi? Nem. Nem helyi hülye vagy. De, helyi. Helyi? Na? Így? Várjál csak. Egy Na? picit hajtsd a fejed. Aha. Na? Fordulj magadnak jobbra. Na? Várjál. Tárd csak szét a kezed egy picit. Na. Apám, nem hiszem el. Óriási. Na? Óriási. Emeld meg a lábad. Hát. Ó, hát ilyet. Apám. Hát te. Na. Hát. Te, fingom nincs. Tási! Figyeljél! Itáné! No! Sávús! Mit akarsz? Kávé? Nincs! Számít? Nem adok! Menj innen! Hülye köcsög! Nem kap semmit! Elfordult, kifolyott, kész, végán mindent, fölfordultam, megértetted? Csoki! Hülye vagy! Kábász, nem hiszem már, vigyázzam már, beúzok neked egy olyan strigulát, hogy nem igaz! Mi nem jön ide senki? Sanyi, hol vagy? Itt vagyok, főnök! Hát én vagyok a király! Lőj meg a császár, főnök! Ilyen vagyok, Sanyika. Főnök! Na, bazd meg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117
Te meg ilyen vagy! Bibi, bibi, bibi! Számúz! Adom neked kóckacukort, tessék! Adok neked szendvicset most már! Ide nézd, milyen friss! Nem sikerült? Sanyika. Izgulsz, Cingi? Kicsit aggódom. Szép lesz! Lali, ebből vissza lehet még rakni? Nyugi, nyugi, nyugi. Kezemben a stílus. Párizs, London, Róma. Mindenütt így nyírnak. Ja, ollóval. Gyere már csak ki! Buksa, milyen? Jó? Ssss, menjél már, vigyed azt a fotel. Sanyi, gyere ezzel! Alikám, van tükrünk? Tükrünk? Nincs. Zsali. Igen, főnök. Naturkunkor. Fertig! Kész? Ja. Köszönöm, Róka. És? Hát ez kafa, nagyon kafa. Lehet mondani. Jaj, de örülök. Zsuzsa is örülni fog. Bőlegény! Ne, még nem szabad. Alikám, vízzel a tenyered. Igen. Buksa milyen? Jó? Micsoda, el fogsz ájulni, apám. Fiatal, vörös, a dereka, mint a ropi, mellem, mint két strandgabda. Honnan van? Béka úr küldi. Elfáradtál, Sanyika? Ő csinál ilyen, hát bátma. Amúgy baszolga. Van ott egy kis játékgép, nyerő, vagyis nem nyerő. Berragad a pénz, érted? Az, meg neki jó. Na ezt én szereztem. Hol lesz a nő? A tuba alatt. 2 tapsolok, röpül a tuba, ott a nő. Hol vagy? Jó. Biztos? Biztos. Biztos. Hát mondom, biztos, hát most mondom. Jó, hát mondjuk strucba dugom a fejem, vagy hogy mondják ezt. Így. Várjál, ne, jó van, mehet. Jól díszkolok. Okés! Zsokés! Na, nézhetek már, fiúk. Pillanat. És! Jaj, de gyönyörű! Egy kis legény búcsú ajándék. Jó, de nézd, ott a tuba. Igen, a tuba, akkor kezdjük el csinálni, mikor mondtad, hogy van ez a csaj. Tavasszal. 4 éve. Ez most mindegy. Kés lakatlan sziget. Tényleg lakat van rajta? Hát ez gyönyörű. Várjál. Mi van, Miri? Ne csigázzatok már! És most! A lényeg. És most! Mennyire fiatal? Le tudja magára dobni a tubát? Hülye, azért nem gyerek. És na, most! Fiúk, de azért nem nő, ugye? Mert Zsuzsa azt... Most! Tóba lehet húgyozni? Nagyon kell! Hülye, neked mindig ez a bajod. Menjél, mondom. Nem azt a semát! Tudod, hogy vesém van! Na, ez mindent megmagyaráz. Ha én kidobom a gangeszt! Sárga folyó, te hülye! Most! Azért! Ura életbe! Hát, ki a néni? Ki járjány? Nem úgy néz ki. Megszerveztem. Azt a mindenségét! Róka! Húha. Jó, vigyázz! Gyere! Jaj! Jönne! Hát nem gyerek. Max örök gyerek. Kezi csókolom. Ez megint jó sikerült, Róka. Te Róka? Hogy a néni jött? Ezt nem tudom. Kezét csoklom. Tessék mondani, hogy került ide a néni? Bika úr üzeni, hónap menj be hozzá. Mert a nem nyerőgéppel kinyerték a szemét. Hútát tudnál tudod, szegény. Na. Hol kell táncolni? Cingi? Igen. Cingi? Nagyon szépen köszönöm. Azt hiszem, most hazavisszük a nénit. De miért? Csoki. Sanyi?
Mi? Haza? Viszem már! De hogy ilyen jó barátaim vannak! Jaj, szeretünk, Csigikém. Barátság, forever, barátság. Szeretlek, Csigi. Jó vas vagyok ám. Meglepetésért bocs. Semmi baj, ne hülyéskedj már. Azért vannak a jó Tudja valaki ennek a más szöveg, vagy hogy folytatás, hogy valami? Jaj, az agyám úristen, itt de jól érzem magam. Kurva anyját, te büdös van. Csak itt effingtál? Nem. Dehogy nem. A rohadt életbe. Hát a szemem csípi. Jó van, nem kell piszkálni. Fingani nem kell, az főleg nem ekkorát, ezek kapriós. Nem van az egészet. Nem van, hagyjad, belefér egy legébb. Megáll benne. Azért van. Babon! Mégis elhágyom. Szeretem a sörkapot. Csíkén, ne ütögesd a vállam vezetés közben, megkértelek. Nem egyszer. Nem kétszer. Mi volt ez? Nem tudom. Nem a... Megkiszaladt. De figyelj, ez nem a Rezső volt? Ki? Az meg. Elütöttünk valakit, bazd meg. Mondom, elütöttünk valakit, bazd meg! Én tudom, fiúk, mint hogyha Rezső arcát láttam volna. Én is láttam, Gaben. Hirtelen letelőttünk, csat, elütöttük. Igen? Igen. Mert te csapkodtad a vállamat, azért ütöttük el, te hülye! Nem ütöttük el! Akkor mégiscsak láttad ezek szerint? Nem? Mit? Hogy láttam volna, amikor ott lengetted ezt a kurva újságot a szemem előtt? Csak én meg akkorát fingott, mint hogyha boncolnának. Roka, te meg belelőgtél a fülembe. Hát lehet úgy vezetni valakinek, hogyha élesen belelőgnek a fülébe. Azért mégiscsak te ütötted el? Na jó, a kurva életbe. Én most megyek haza, nincs itt se vér, se test, se semmi. Mit csinálsz? Mit csinál? Hova mégy? Be kell menni a rendőrségre, Gaben! Én nem mennék be, fiúk. Van nálam egy pisztoly. Pisztoly van nálad? Hát most mi van? Mindig van nálam, bazd meg. Tudod, mennyi itt az agresszív hülye barom? Azt a kurva életben! Pisztolyan ütöttük el egy rendőr! Sapka! Hát beszarok. Mentőt kell hívni. Sapkához. Na jó, figyeljetek ide. Nyugi. Baleset volt. Szépen bemegyünk a rendőrségre, bejelentjük, van ilyen. Na. Van. Hogy a pisába mennék be? Annyit ittam, hogy meggyullad a vérem! Egyél valamit? Bruce Lee, az felszívja. Hiába mondod, hogy egyszer nincs. Nincs hány! Nem pörkölt kávét kell rágni? Az hagymaszag ellen jó. Hagymaszag ellen? Nagyon mutas. Akkor legyen kenyereznek húst. Várj, kenyér van, meg fagyott virsli. Hagyjatok már valamit a kurva életben, amíg felszívja ezt a szart. Nekem van pogácsám, Gaben! Nájá! Jó! Várj, Te azt ubótkával szívja. nagyon finom. Ubótka, nagyon jó. Mi a szar ez? Megmondom, hogy hólyám! Nem kátyám! Mustár. Tartsad. Mustár! Úgy van rá, Ubótkával! mustárt. Úgy van, ez a tuti. Így van. Ja, tedd el. Ubi, mehet a tej? Mehet. Ez jó! Biztos, hogy felszívja? Ez? Felszívja. Biztos! Őrszívja. Egy Trabantban? 6-an? 5. Az is sok, 4 személyes. 4. Szóval, hányan? 7. Mi van? Döntsék már el végre, hogy hányan ültek abban a kocsiban. 7. 7. Hülye rókazos! Nem 7 voltunk, 20-an. Még engem basszadsz. Róka volt a 6. 6? Az 5. is ő volt. Ki? Ő tessék hagyni, ő ivott. Hogy nem ivott, evett. Evett. Nem merek, bazd meg, engem itt ismernek. Na tessék, ettem. Evett. És... kié a kocsi? Az enyém. Igen. Láthatnám. A papírokat? Persze. Maga Hodobai
Oszkár? Nem, maradjál. Maradjál, nem. Bocsánat, nem. Ő Oszi tőle vettem. Átírta? Nem, még nem. Adásvételi? Hát, azóta, hogy nem csináltunk. Még. Ki vezette a kocsit? Szerintük én. De voltak zavaró körülmények. Ne csak. Ez telefingotta a kocsit. Egyszer telefingottam egy múzeumot, de akkor még kisdobos voltam. Egészen kis dobos. Akkor Te voltál kisdobos? Zánkán. Magánzánkán. Mi a búbánatos halál rojtos, véreres farkának a kedvéért jöttek maguk ide? Hát, új lenyomatot fogok venni magukról. Mi a halál történt? Baleseti halál. Hol a hulla? Nem nagyon van. Mit szórakoznak maguk? Milyen halál? Milyen fing? Ide figyeljenek. Én előveszek egy papírt, látják, és ide fel fogom írni azt a szót, amit először kimondanak. És ha az nem valami értelmes, akkor én ennek alapján vizsgálatot indítok maguk ellen. És ha bármilyen bűncselekmény történik ma itt a környéken, azt én mind a maguk nyakába fogom varni. Rezső. Rezső? Szevasz, Árpikám. Szervusz, Rezső. Mi a gázol? Mi van, srácok? Bejöttetek, vagy behoztam benneteket? Te jó gyerekek, elvezek, Árpikám. De mit akarnak? Csak ezt hoztuk vissza. És hát nem is zavarnánk. Dehogy viszont Földök, köhintású! Na, Róka, most gyilkollak meg. Szemét, sunyi Róka. Miért? Csak én hozhatom? Hol a francba voltál? Zsaruknál is ott hagytál a szarba. Fuvarba, Lalikám. Mit gondolsz? Ez magától jött ide? Nézd meg, milyen gyönyörű. És működik, Lali. Persze, vidd innen a francba. Hát, te mondtad. Mit? Most nehogy már én legyek a hülye. Na, most elviszed innen az összes szarodat, oké? Mit? Mindent. A gumit, a roncsot, a mikrót, a szamarat, mindent, oké? Nézd meg, Lali! Hát alig használt. Mi? Helikopter? Helikopter? Lehetem én! Nem, vidd innen a francba. Lali, csak pár nap az egész, aztán beindul, hidd el. Na, meg aztán hoztam hozzá ilyet is, hogy ne nyikorogjon. Amúgy meg, rádió, ajándék. Szól a kántya! Ide. 6 évvel ezelőtt idehoztál egy kilómegyet, azt mondtad, itt hagyod, leraktad a sarokba. Kinőttek a fák, kivágtam, rendben van, bazd meg. De ez a körhinta, ez soha kurva életben nem fog itt gyökeret verni, világos? Nem gyökeres, kerekes. Sanyi, tigris. Malikám, Rezsőt szegényt már ugye, hogy mikor temetjük? Rezsőé, semmi baja. Hogy? De jó, él, de gratulálok, hála Istennek. Na, ugye milyen jó, hogy nem mentem volna oda veletek akkor? Nézd meg! Mi ez a vúsli? A boldog! Pakolj! Adjál már egy barackot. Megtalál egy szilvát. Ja, csak gyümölcsnapot tartasz? Ja. Ja, meg cseresznyét is. Gaben! Hogy vagy? Fasok! A fagyos-habos vízlitektől! Amúgy nagy voltál. Mondom neked, én onnan még nem jöttem ki ilyen gyorsan. Tehát voltam benne mettel. Nem kétszer, te hülye, mit teszel? Mit tudom, olyan sárga, borsó. Nyugi,
Anyám is tudott olyanokat, hogy... Te, bazd meg. Ez legalább 10 éves. Anyám meg 80. Azt a kurva életbe. Vegyi gyümi. Öltöny felső, fényes lépő. Hát mondjuk én is kiöltöztem. Na, mikor vesznek el? Délután. De előtte gondoltam, kinézek. Lalikám, tényleg ciki? Nem. Dehogy ciki, kurva gáz. Jó van, maradjál már. Lalikám, találkoztam apukáddal. Azt mondja, hogy jönnek busztal ebédelni. Szervusz, Róka! Halljad! Csak ezt az egyet. Nem hagyhatnám itt, Lalikám. Aranyhal. Lubic, 3 kiválhatsz. Tényleg? Várjál. Vidd a picsába, vidd a picsába, vidd a picsába. Na, ez nem te vagy, Lali. Te az vagy, hogy persze, testvérem. Mindjárt találok neki helyet. Itt. Várjál, megállnál már, mindjárt visszajövök hozzá. Rohadt életbe. Ember! Hát mit csináltál vele? Mit mondtam neked, Róka? Hogy nem akarod ezeket itt látni. Jó, mondom, ez a hepped. No de ide most nem látsz rá. Itt nem zavar, nem? Nem ezt mondtam. Jó, lehet. De most itt nem zavar, nem? Figyelj ide. Elegem van, én ezt nem bírom tovább. Nem bírom tovább. De... Soha semmi nem változik, bazd meg! Hát évek óta ugyanarról beszélgetünk. Soha semmi nem változik. Én mondom neked, ne hozd ide, te mondod jó, aztán ide hozod. Én a mindig ugyanarról beszélő ember vagyok, te pedig a mindig minden idehozó ember. Nem akarsz egyszer a büdös életben a valamit elvívő ember lenni? Hát nézd oda, azt kéne elvinni, látod, azt kéne elvinni. Nézd ezt ott, látod? Szávasz, apa! Vigyél el innen mindent, nem akarok veled többet erről beszélni, vidd el innen az egész tájat! Szavaztok, japperek! Bicsi! Kicsit Szavaztok, jó? Ezek ma olyan éhesek, hogy besárultak. Adjál nekik enni. Azt mondták, hogy becsár romantikás, magyar csárdába hozok őket. Minden jó? Sayonara! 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 Szávasz, csikám! Van Sayonara! Eltolják! Beindult, Lali! Csoki! Sayonara! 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 Ilyen! Váltok neked dollár! Dollár? Festizdu! Adok érte! Helyatok! Annyikat a pénzt azért szépen szedjed össze! Ez az enyém! Hát be! Jégkőhintám! Tiéd! Nem ki! Mit kijön? Mit tudom én? Sushi! Micsodát? Zöldséges nyers hal, nem tudtad, igaz? Kenyérrel? Na, felé, rizssel! 67-ben volt egy ugyanilyen mongol csoportom. Na persze, az delegáció volt. Hülye vagy, Csoki, mit csinálsz? Tudom, rizssel. A rohadt életbe! Add már vissza! Bocs. Jó van, figyelj ide. Na, hát, jó étvágyat! Teljesen hülye vagy. Mi van? A sárga borsó. Én mondtam, mi van? Inegere. Ezt nem kéne, gyerekek. Mi az a negere? Szállják ki! Enyém a kőinta! Hagyjál már! Hé, ho! Szevasztok. Örülök, hogy is megismertelek. Cingi! Hello, szia! Szállj ki! Szedd a pénzt a körhintáért! Mindjárt, Lalikám, mindjárt! Mondjad? Bocs, figyelek. Egy hamburger. Lali! Ez itt a Laliland! I'm a big boss! 2 lángos, te mit kértél? Nehogy vicsál balra. Engedj be, bazd meg, vészhelyzet van! Mi van? Anyám a kőhintába, hogy állt ki onnan! Gentlemenek! Az enyém! Pillanat, gyerekek, mi ez a negere? Inegere? Tudjátok micsoda? Kérlek szépen, mosolyogjatok. Ez az. Én is. Na, itt van neked, itt van a... Ez egy, figyelj, most itt tartok. Hagyj egy kis időt kell nekem. Érted? Segítség. Fogd meg ezt azért. Fogd meg. Te is fogd meg. Segíts. Mi folyik itt, Lalikám? Te is. Lali! Mi? Várjál már! Hamburger. Várjál már. Figyi! Gaben! Megszállás, Csikánó! Megszállás! Pisztácián nincsen, paprikám van, hamburger van. Gyerekek, pillanat, pici türelmet! Laliland apám!
Főnök! Főnök! Nem kell itt bemutatkoznunk, ugye? Valami baj van. Rezső él. Nagyon is. Épp erről volna. Folyóévezred elején rendkívüli esemény. Bocsássa. Kollégait nyert, majdnem kilépett. Szerencsejáték mundérban? Szégyen. Rekonstruálunk. Sorsvegyek? Hol vannak? Sorsvegyet. Tessék. Kaparok? Mondjuk ő fizetett. Fizetett. Alika, ne haragudjon, ne haragudj nekem. De az én nekem most jó. Csoki, mindjárt. A tandemen, bocs, ne haragudj. Nincs semmi, jó. Bocsásson meg, de most... Cingi! Na, bocs. Főnök! Fészektartó! A gólyára! Hoppá! Nehogy a nyertes te legyél. Főnök! Főnök! Nem látod főnököt? Átugom! Nincs meg főnök! Vigyázzál! Főnök! Főnök! Nincs meg a főnök! Hoppá! Lávi! Látod? Kaptam láváját! Főnök! Nem baj. Hoppá! 5000! Nyomjad már a féket, kisember! 400, az annyi, 400. Maga még mindig kaparni tetszik? 36.400. Hát? Kérném? Hát, miből? Ez lehet, hogy több. Idegenrendészetileg érdekes. Na jó, nem láttam. Mi van, Sanyika? Mi van? Kicsi büfős, mit csináltál? Leítottad őket? Jaj, de jó. Ezt a kört mondjuk majdnem te nyerted. Tudod mi? Mondom. Jó, te nyerted. Figyelj, minek jársz ide? Hagyj engem békén, jó? Várj egy picit azért. Figyelj, picit. Na, 3 lehetőség van, tudod. Az egyik az, hogy ma eláslak, vagy pedig jövő héten áslak el téged. Kitánsolt el? Igen, vagy pedig elfogadod ezt a birkát, érted? Na? Sőt, tudod mit? Játsszuk azt, hogy mondjuk elveszek egyet, és akkor már csak 990-et kapsz. Érted? Számolok, minden számnál buksz egy 10-est. Ez Vili? Jó, akkor most már csak 980. Ennyit kapsz ezért a szarért, világos? Te most megveszed? Meg, hát 970-ért. Ami most már csak 960-at ér, mert itt szépen bukkod a 10-eseket. Tehát most már akkor csak 950, és most 910. Várj, ez azt mondtad, hogy 10-esével ugrik, és 950 után 910 pont. Így látod, hogy figyelsz, 900, 890. Figyelj, várjál egy perc, hadd gondoljam át. Gondolkodjál egészen bátran, most lett a 870, érted? És most a 860-as. Nem, várj, egy percet kérek, jó? Nincs egy 850. Várjál. És a 840. Nem, tiéd, nem 830, igen? előbb elkezdtem bólogatni, 9 fölött. 9 fölött elkezdtem bólogatni. Milyen fölött? 9 fölött mennyivel, apukám? Mennyivel? 9-10. 9-10, édesanyád, itt van 900, tessék, rakd el. Szevasz, gyere már vissza portásnak, jó? Jó, de. Spartacus! Usa! Mennyi?
Menjél el innen! Na barátom, ez itt a Gitta lakópark. Lehet fotózkodni. Na, üdvözöllek benneteket a paradicsomomban. Megmutatom nektek azért álmaimat, testvéreim. Na, azt mondja, hogy ide kerül egy 80 lakásos társaság, erre a részre. Itt, ennél a kisútnál, itt lesz a wellness, és itt a Kishídnál, ott lesz a fitness. Valami nem stimmel. Hol a toszban van itt hét? De mi az? Sávos vannak! Itt valami nem stimmel. Kávét nem kér? Lali, papi. A híd. A hídnál. Miféle hídnál? A hídnál. Hát ez nem itt van, kisfiam. Mi? Nem itt. Ez nem az a tó. Az oda át van a nádornál. Itt nincs semmiféle. Mi van? Bazd meg. Kávét nem kér? Mit csináltál? Ki a faszom tette oda azt a kurva táblát? Bazd meg. Legyen szíves, és hagyom a kamerámmal bizonyos okokból. Ennek a végén nincs turista. Érdekes millió. Na, az ázsiai kultúra befolyása egy mikroközség életére. No de, nézzük meg közelebbről. Mondtam én, hogy ez be fog indulni. Feladatot és elvállalta, az fusson a fődíjért, vagyis a színek... Hé! Nem tudom, hogy van ez, de itt valami nem stimmel, érted? Ez a terület, ez nem az enyém. Én nem tudom, hogy kitette ide a táblámat, de én itt nem fogok építkezni, érted? Mert ez nem az én területem, érted? Ha nem? Hát a tiéd, Laller. Én tudom, olyan. Húzzunk bele! Húzzunk bele! Vízi Rider, öcsém! Vízi Rider! Ne szórakozzál velem, bazd meg! Gyere ki! Fiatalság! Bolondság! Bazd meg! Az vissza meg! Bazd meg! Bazd meg! Ez nekem most jó! Érted? Te! Bazd meg! Ne bazd meg olyat! Hát ne bazd meg Rohadj olyat! meg ott, ahol vagy! Nem volt közszemét látni! Kinyíl le, bazd meg! Nyíl a szenyérre! Nincs nálam pisztoly. Vízi Rider, öcsém! Vízi Rider! Gyere, süllyedünk! Mi? Bazd meg! Ott elázik a pénzünk! Fiúk! Elkístem az esküvőt! Bazd meg! Normális vagy, csupa iszap az egész! Gyere vissza! Gyere vissza! Cingi, menj ki a szélére! Menjél ki, azaz! Nem tud úszni! Tettek végetek! Meg vagy halva! Vége van, gringók! Talajt fogtunk. Sört? Kis hajó. Na, gringó. Az meg beletéptem kurva anyába. Öt miak a... Kis hajó. Öt miak a... Ezzel meg mi van? A tácintáki kis hajó. Megörül. 5 millió! Mondjuk, számítottam. 5 millió! 5 millió! Egészség. Ez a úga-bugá! Neked is feléd is. Csávúj! Gyertem 5 millió, tessék! 5 millió! 5 millió! 5 millió! Gyertem!
Nem hiszem el. Ez azóta húgyozik. Na mindegy. De furcsa. Halljátok? Mi? Hát, hogy mindent csinálom. Apám. Mindjárt más. Főnök? Mondjad, Sanyika, mondjad. Hónatig is! Az. Ott van. Déjà vu van. Mekkora? Megveszem. Hát de hülye vagy, Róka. Nincs, Lalikám. Na. Egyszer kijutunk ebből a szarból. Melyik a végére? Basz meg, Menj a végére! Melyik a végére? Állj oda! Hústalan! Basz meg, nem tudok húszni! Ki nem szar? Kapaszkodj! Basz meg! Na. Nem tudod, mi van itt? Na. Ahó. Hát helyezkedjünk el, és helyezkedjünk el hosszabb távra. Parancsolj, Robi. Köszönöm szépen. Parancsolj. Akkor maradunk, vagy? Hát... Miért ennyi a fürdőszoba?